Mr. Lede mindenkinek, Mr. Danaról beszélünk, szakállas mint Kratos. Nevetése messze száll, mindenkihez elhatol. Fortnite-hoz gurítja, streamelésnél csúcs. Pókember szívében a hősök közt lépkedünk, fut. Bejönnek a skinek, inventory full. Győzelmi tánc, a chatben mindenki cool. A játék közben szabadul az adrenalint. Mr. Dana vezet, nincs ellenfél, ki lenyomja, mint kilinc. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Pókemberes pózban, websling és bounce. Villámként pattog a falakon out. Mindig új stratégiák, újabb trükk. A stream közönsége mindent imád, nincs szünet, csak följebb lépünk. Számítógép előtt nem csak egy gamer, egy közösség vezére, inspirációs fényter. Fortnite, történetek minden szárnyal. Mr. Dana hangja, a chaten nincs párja. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Na hello, sziasztok, jó reggelt! Szia Melcsi, szia Sky, kellemes hétvégét nektek, Mizús, ki hogy aludt? Itt minden oksi. Jöttek Mizús. Reggel azt a ruhámosás. Szupi. Én jól, korábban keltem, mint akartam, kb. Egy órával, de amúgy kialudtam magam. Na, amit tudni kell erről a gameről, én ezt annó, mikor megjelent, kijátszottam Xbox One-on, mivel előző generáción valami borzasztóan futott az játék, tehát nem is értem, miért adták ki rá. Tehát ilyen 30 FPS-t alig hozta, ezért akkor még nem is ment streambe. Tehát a sztori az nekem megvan, meg még annyi, hogy ez már nem megvehető hivatalosan sehol se. Tehát törölték az összes áruházból, annyira nem sikerült jól a dolog, mert ugye ez egy ha sztorit kijátszottad, de azt hiszem nem is volt muszáj végigjátszani, utána volt ilyen multi része, ahol együtt tudtátok nyomatni, de annyira nem sikerült jól a dolog, bár nekem minden hibájára ellenére tetszik, szóval ez nem jó kis cucc. Szóval én emlékszem annó, mivel úgy jöttek le, kikerül a storeból, ezért 2000 forintért árulták talán. Mondom, 2000 forintért, akkor megvettem, megvan PSN és Xbox, meg Steamre is. Bármi van, tudok vele játszani, ha úgy alakul. A szerverek még élnek, bár nem igazán játszanak, tehát... De most úgyis a sztorit fogjuk nyomni. Igen, és itt exkluzív karakter Pókember, akit a sztoriba ugyan nincsen benne, de különböző missziókra tudsz vele menni. Tehát itt exkluzív karakterként van. Jó reggel, Zsola, Mizu is, hogy aludtál.
Végre 8 forrad helyes. De a játékhang miatt nyugodtan szóljatok, azon tudok variálni. És ez is érdekes, hogy itt vagyunk a lobbiba. Nekem, ugye vannak a játékban skinek. Be vannak állítva skinek a karakterek, de nem mindig jelenik meg. Tehát Hulkra nem az van, ami az alap. Pár használja, jó, Kamalára se az van, ami alapból... Vagyis az van, ami alapból... Tehát be vannak állítva nekem a skinek, de nem mindig jelenik meg. Na mindegy, a sztorival úgy sincs, azt hiszem ilyesmi. És ez kell nekem, a kampány. Ja, megértem, Zsula. Oké, feliratok vannak. Viszont nagyra veszem a feliratot, szimplán nagyra. Egyik telefonomban az is tudja olvasni. Highest performance. Yep. Audio. A 8-as a maximum? Hanyas a maximum? 10-es a maximum? Hát azt egyen lejjebb vesszük. Azt majd szóltok, hogyha jó. Vagy nem jó. Szerintem el is kezdtem a kampányt, de nem van, inkább reseteljük. Normálon. Oké. Let's go. Most mikor jelent meg a játék? Ezt mikor játszottam ki? We see it all around us more and more every day. People with power punching down. But the Avengers weren't like that. I believed it in my core. I keep thinking, this has to have happened for a reason. Maybe this is what I've been waiting for. Maybe I'm finally part of 2020-ba. bigger. Yep. Crystal Dynamics. És végre 60 FPS-et tudom élvezni. Vanon szenvedés volt, tehát a Vanon, Xbox Vanon szörnyű volt. Az ilyen 30 FPS-t alig ütötte a játék. It's about time. Oh. These seats don't recline. It's so beautiful. Why call it the Golden Gate Bridge if it's not golden? Teljesen jogos. There are so many other kids. I bet their stories are all amazing. Competition is what makes us strong. What if they don't like my story? What if it doesn't fit in? It's got to be perfect, you know? When you were born, your brother said you had googly eyes. What? But I thought your eyes were the most beautiful things I've ever seen. Jó reggelt, Humpa-Lumpa. We are all unique. Meg vagyok is szépen. De hogy vagy, hogy Proud aludtál? of who you are. I love you, Abu. I love you more. And I'm pretty sure you're gonna win this thing. Oh, could you imagine? And the winner for best fan fiction ever is Avengers versus the Evil Sewer Lizards by Kamala Khan. And the crowd goes wild. That's the spirit. Promise me something. Win or lose. Oh, I'll always be good, Abu. Oh, Beta. Good isn't a thing you are. It's a thing you do. That's my girl. Folks, we're approaching the Avengers West Coast headquarters on the left, and we'll be touching down on the Chimera soon. Jó, de helyes. Körülök. Hurry, Abu, let's go! All right, hold your horses. Én is jól. Korábban keltem, de kialudtam magam szerencsére. Whoa. This is amazing. Fan fiction contest, here I come. Let's go. Reporting for duty. Avengers Day. All VIP and fan fiction finalists and your Ó, de nem akart... check-in as the registration desk. Nem akartam screenshotot csinálni. The Avengers and S.H.I.E.L.D. have a Pretty cool. Still hoping to see the real thing. I
I wonder if he's this tall in person. Welcome to Avengers Day. Voltak a Hey képregények there, is. finalist. Can I get your name? Kamala Khan. And this is my dad. Yusuf. The Khans. Great. Make sure to check out our comic scavenger hunt. Collect all 5 and get access to the VIP balcony. Oh. Once you've collected them all, just scan your phone at the elevator. Tehát ha megtaláljuk mind az 5 Don't you have enough? képregényt, akkor VIP VIP balcony. helyet kapunk. I have to. Köszönöm. It says you have to scan the barcodes to get your VIP pass. One comic at each booth. I don't know Az where to egyik go az itt first. van. The arcade, Thor's hand. Hit the red targets, but not the green. 150 points to win. No problem. De mi a piros volt elől? Átjuk verve. A koromona a pontszámot jelzi. Not bad, Kamala. És akkor kapok képregényt, és akkor le is tudom zőzni. Akkor megvan az egyik az 5-ből. Now, mine. Aha, big. Alright, got it coming. Now to find the others. Erre is. Aha. Captain America and the Avengers? Clash of the Superheroes? Nice. Hulk smash! Alright, let's do this. Let's go. Kamala, strong like Hulk! Yes! 2 down! Na, még 3 vissza. You see me beat the whole... Any of these low fat? Darn. Hello. Are you okay? No. I already got this comic. I need the Captain America one to finish the set. Oh, If you get doubles, want to trade? meg trédelünk is. Sure. Cool. See you later. Úgy szólnak a mercsek. Adj ide. Wonder if Tony Stark ever worries about helmet hair. Vasemberes póló. Plüssök. Figurák. Valamit kell csinálni. Itt gondolom. I am Iron Man. I am Iron Man! So cool! Mhm. No, this one's all out. Oh, Oh my gosh! Repulsor gloves! Oh man. Oh, this is so cool. Ej, Thor megjött. What atrocity is this? Apologies. You're very small and hard to see. There is no need to cower before a son of Odin, though I understand the impulse. What is your name? Oh, Kamala Khan. And what is that thing you are holding? Oh, it's a high-density muon beam. A Model 3 repulsor glove. It's Tony Stark's first love.
Odin's beard. About as intimidating as the man himself, hmm? Oh, you're funny. Yes, I am. Behold, a true weapon that needs no improvement. Whosoever holds this hammer, if she be worthy, shall possess the power of Thor. Indeed. The difference between Stark's trinkets and a god's might. I guess. But every hero has to start somewhere, right? Yes, yes, of course. You are very wise for one so young. Thanks. So are you. Kamala Khan. I will remember your name. I can't believe I just met the God of Thunder. Mind blown. Comic books, prize, focus. I love you. Az első kapi shield. De ez is üres. Oh no, this one's all out. The shield cap used in World War II to Igen. smash Hitler in the face. This is so cool. You're in the way. I'm sorry. This content should only be for the real fans. Hey, what makes you think I'm not a real fan? Miért I Pacsinski? deserve to be here too. You really think that the Avengers read your little story? Get out of here. And the mob, and the press, and the whole world tell you to move. You plant yourself like a tree beside the river of truth, and you say no. You move. What? Who said that? Azt se tudja. My family. Ennyi. Yeah, whatever. Get out of here. Great. And they're on comics. Kapi. You know, for what it's worth, I thought that was pretty brave. Let's go. Thanks. I'm guessing you're a Captain Marvel fan. She's off planet, but she would have liked to meet you. You're Captain America. I'm Kamala. Kamala Khan. Calm. Your story had the evil sewer. The sewer lizards. Ó, asta! Yeah, Thor really got a kick out of that one. Said they actually had a sewer lizard problem on Asgard once. You read my story. Everyone submitted. That is so cool. Hey, Cap, we should head to the stage. Tarleton is losing his nerve. Have you seen Thor? He should be here by now. I Közel a saw bit him. volt. I saw him, yeah. He was over at the Stark booth, but he's probably not there anymore because I saw him leave. Who's the kid? Nat, allow me to introduce one of our esteemed contestants. This is Kamala Khan, expert on all things evil sewer lizard. Oh, all right. Hey, that thing you had me do with the storm drain cover? Pretty badass. I mean, it's nothing compared to what happened between you and Madame Hydra. That was wild. We should head to the stage. Right. It's nice meeting you, Kamala. See you around, kid. I'll see you around. That was Captain America. And Black Widow. I'm dying. Új szóval kis plakát. Jó, akkor még kell 2. Another comic down. Ha megemeljük, akkor kapjuk meg. Igen, igen. A Kamala az hatalmas fan. Tehát a sorozatot is ajánlom amúgy. Nagyon jól bemutatja Kamalát. Almost done. VIP balcony, here I come.
De itt már rajta van a kezén a perec, ugye ami a Zombiesba is volt. Tehát nem, meg kell legyen az ereje. De ja, amúgy Kamala így lett a banda tagja, hogy amúgy ő egy ilyen fangirl, és akkor utána bekerül a csapatba. Cool. More comics. Free Comics, let's go. És így van duplikálva, itt a kapitányos. That's those Tudjuk things trédelni. from the TVs. Terrigen was meant for the people, not some toy for billionaires. It still can be. Stay focused on what matters. Our work is going to change the world, George. I know you don't like the pageantry, but it will be worth it. You want control, profit. Amúgy ezért is We lett won't neve let him. Miss Marvel, mert hát This Marvel is your kapitánya moment. favorit. With Stark's funding and your mind, you'll be a hero to all those people. Can't you see? We are so close. There you are. Bruce is megjelent. You disappeared this morning. There's always work to be done. I know. What is it? Nothing. Some little thing. Just getting some strange readings off the reactor. George, maybe you were right. Maybe we were too hasty to put this on public display. Do you think we could run over the numbers just one more time? Oh, yeah, yes, certainly. Thank you. I'm so sorry. Hey, what are you doing back here? Jó, apa a szekus észrevett. I'm lost. Sure. Let's get you back to the main event, okay? Already have this one. Hold on. Maybe I could trade this one with Na, that other. trade, úgy van. Hey, I got the comic you wanted. Awesome. Pont a kapitányos kellett neki. Pleasure Nekem meg doing az. business with you. That's it. I got them all. Now to get up to that VIP balcony. Avuval kell találkozni. Aha. Amazing. Look at the size of that thing. Ja, durse. Director Fury. Fury. Aren't you concerned that your helicarrier's reactor might be incapable of containing this Terrigen? We know Trust nothing me. We wouldn't be moving forward if this wasn't completely safe. The Chimera Úgy delivers the érdekes, safety and protection of mint the eljátszott a Avengers Samuel and Jackson, Shield mindenhol combined. feketének van ábrázolva. Thank you. És érte nincs panaszkodás. Bruno's never gonna believe this. Oh, hey kid, be careful. Oh. Okay. Mert, ja, itt van. Beta, this is the elevator to your fancy balcony. Úgy van. Open sesame, comic book overlords. A VIP helyekre. Let's go. This is the best day of my life. I'm glad, baby. Pep's talking. Some incredible stories that make us heroes look a lot more impressive than we actually are. We're also unveiling a new... Mikor kevés a hely? Tehát, hogy nem olyan sok ember ezt, ha belegondoltok. I'm told it's quite powerful stuff. And to explain how it works, the man who discovered it all, Dr. George Tarleton. Thank you, Captain Rogers. The Chimera is powered by a new mineral, Terrigen. 3 years ago, I found a strange rock, yes, in the San Francisco Bay. Upon further tests, it was clear this mineral would be... Hello, San Francisco! The Megjött. city of fine people, good food, and no parking. És a balkonin. I am working Let's go. on the no parking thing. Nice bag. Tipikus Tony. Oh no, this doesn't look good. We should get out of here. Come. A Golden Gate Bridge-en.
action van. Sounds pretty big for an accident. There are no accidents. Thor, Tony, check it out. At once. Try to keep up. Grab the Quinjet net. Just in case. On it. You waiting? Yeah, obviously. Figured I'd let you catch up. Whoa! This just got a whole lot more interesting. Let's make this quick. Where? Thor, see if you can clear a path on the bridge. Aye. Go, go, go! We got armed men out here. Emlékszel, Xbox fennel amúgy itt már meghalt, tehát a pici effektektől mindentől nem is értem miért adták tényleg előző genre. You are not worthy. Tony, Thor, what's your status? There are mortals trapped. Lots of small, angry men with guns. I just... Maybe I should have had a bigger breakfast this morning. Boy, thanks for the assist. We got civilians trapped behind those barricades. Understood. Stay behind me. Oké, sok és valaki eddig is elérket. We got you, Thor. This should be fun. Thor, who are we dealing with here? They did not introduce themselves. Hang on, those guns are shield issue. I'll get Commander Hill on the line. Cap, they picked today for a reason. Agreed, boss. I'm staying with the Chimera until we figure out what's going on. Are you hurt? No, just stuck. Lucky for you, I am mighty. Thank you, Thor. Get to safety. Hogy megyünk? Hol vagyunk? Tudok repülni? Ja, várj. Ide a játék. Bízunk. Thor, thank you. Stay down. Help is on the way. Target. Kill the guy. Thunder God, who said you could have all the fun? Gotta admit it, that was pretty impressive. Surprised? Ooh, cocky. I like that. It's coming! Valami, aha. Shields. Quick! Én felcharge-oltam, csak... Aha! Nem is kell hozzá charge-oltam. Hey, get back here! Just got confirmation. A shield convoy was hijacked this morning. This is one of Fury's morning briefs I never read? Come on, Tony, those are important. Okay, whatever. Pulsar rockets. I'm glad Fury kept all my best tech in one place. Those rockets are doing a lot of damage. Yeah, I know. They built the damn things. Cap, we should secure the Terrigen crystal. If that thing gets hit... Already on it. Tarleton's heading down to the reactor chamber now. Stay behind cover. All right. Which one of you B-movie extras shot at me? The convoy is carrying classified shield prototypes. Mert nem tudod megvenni a gémet, már nincs nem elérhető store-ba. Well, tell Fury I really love being shot at with my old weapon. We'll keep
Még tavaly vagy tavaly előtt vették ki. Azért le volt árazva ilyen 1500-2000 forintra. You'd think these idiots would be running away by now. Can't shake the feeling we're playing catch up. There's something else going on here. All right, whose bright idea was this outfit? Shield trunks with turrets. Tony! Oh, right. Fine. Oh, nothing. Everything's Ha nem tudom milyen PS-ed van, ha játszani akarod, akkor lemezes formában be tudod még húzni. Nyilván használtam. Cap, that ship's not ready for flight. Why is it moving? Someone's initiated the security protocols. The Chimera's autopilot has taken over. You'll need backup. We're heading back. Negative. Secure the bridge. Those weapons can't get into the city. Copy that. You're up, Bruce. Jó, hák. Akkor teljesen jó. Akkor keresen használtam lemezes verziót, aztán tudod játszani igazából. De pár ezer forintért már tudsz készhez kapni. Az elé fog menni. Sejtettem, nem ugrottam elég nagyot. Na most. Azt csak a nagyon rúgta. Inventions are dangerous, Stark. Hey, those weapons were meant for the good guys. Is that supposed to be a joke? Not the time. Get your heads in the game. Cap, what's going on over there? Not sure, Nat. És a Shield Helin volt a cucc. Az esemény, és most elkapták. Kapja meg, fenn van a hajót. Repeat that, Cap. I'm having trouble hearing. Nat, do you read? All hands, the Chimera is under attack. Evacuate the civilians. Fire in the hole! Go, go, go!
Azaz. Captain, we have a problem! I know, Doc. They're trying to hijack the Chimera. Not that! I've never seen readings like these. I'll get to you as soon as I can. Azaz. Ja, itt tudom átdodge-olni a pajzsosokat, nyomva kell tartani a dodge-ot. Azaz. The reactor won't stabilize! The turret's molecular structure is breaking down it into a gas! Something below is feeding energy into the reactor! It's extraordinary! Doc, I'll get back to you. This ship can't take much more of this. I'm trying, Carlton? Carlton! Avengers, do you read? What's happening out there? My sight! Aha. Avengers, if you can hear me, the convoy is transporting a highly lethal sonic disruptor bomb. Our enemies intend to detonate it within the city. De sok civil, rakat civil fent I van. repeat, a sonic disruptor bomb. Secure the asset at once. Sonic bomb? Are you kidding me? Bocsánat. Thought the UN outlawed those years ago. Let's have a look, shall we? Nyomod, nyomod. Well, that is an entrance. Deskmaster? Vagy csak arra hajoz? Ez tényleg ő. Taskmaster. We need to get that detonator. That bomb goes off, it could liquefy everything within a 10-mile radius. Well, what are we waiting for? Tony, Thor, the cables! I'll handle the freak detonator. From one former field agent to another. I've learned a few tricks since we last met. Oh yeah? Here's one. Love kicking your ass! Igen, igen. Látványra jó. Úgy, hogy amúgy inkább a teljesítmény módra állítottam be, mint a grafikaira. I'm getting these strange seismic readings. Got it. Hungry? I'll take this. Kapta a bombát? You know, I was hoping to face you. Funny, I've never given you a What's second up? thought. Come and get it. Taskmaster ellen kezdeni valamit, aki minden mondatot tudja. Aha. Not so fast. Oh, did I break your little jetpack? Doesn't matter. I have this. Damn it. Hand it over. Ja, van a detonátor. Come and get it. Taking your usual note? What? Come on. The more I fight, the more you learn. Rá lehet lokkolni. It's called photographic reflexes. It's called unoriginal.
Jó. Your dance ends now. Azt megkeresett, majdnem rosszul lettem. Must be frustrating. Always one step behind. You're not the Chimera, aren't you? What are you gonna do? Sell it to the highest bidder? Egy célzás nélkül grappler, oké. What's that? De nem célzok, akkor grapplerezik. Nem lehet csak, hogy a jénk voltam. De arra grappleröz, kösz. Nem jó. Nem jó, nem. Nem tudom, olyan gyorsan dodge-olni. No. Na? Jó, az... Still trying to piece it together? Are you giving up? Not a chance. Na jó. So, where has your investigation left you? That you're not the brains behind this. And this smells like distraction. I'm done talking. Ja, aha. Coward. What's the matter? Don't like surprises? A move. Next time, take better notes. Nice. Guess you saw that coming, huh? You think you've won? What the hell are you talking about? Look around, Romanov. The world will remember this day. The day their heroes failed them. What's happening here? The city's collapsing. Damn it, they played us. Steve, can you hear me? Get the hell out of there! Oké, menekülnek meg az emberek. Ottan a... Screw this. Jó reggelt! Igen, én is már rég játszottam. Még annól játszottam ki Xbox One, amikor megjelent, csak hát előző generáción annyira nem volt folyamatos a menet. Five years ago, the Avengers paraded dangerous, untested technology causing damage on an unprecedented scale. Our beloved Captain America was killed during the attempted theft of this technology. Thousands of other innocent people died, and many more still bear the scars of what has come to be known as A-Day. Hundreds fell sick, encased in strange cocoons, only to emerge with dangerous, otherworldly powers. With no known cure, the disease has spread across the country, and while both S.H.I.E.L.D. and the Avengers promised to rectify the situation, it was Dr. Banner's testimony that brought about the end of an era. You so-called heroes transformed San Francisco into an infectious, gas-filled quarantine zone. You unleashed disease-powerful beings that wreak havoc throughout our nation. Many still lay dormant, unidentified. So I ask you again, Dr. Banner, do the Avengers pose a danger to society? Yes. Their activities outlawed, the once mighty heroes disbanded. But out of tragedy is born hope. After the government liquidation of Stark Industries, Dr. George Tarleton, himself a victim of A-Day and founder of Advanced Idea Mechanics, thinks science is the solution to our nation's problems.
I wish I knew what happened to Captain Rogers. Meg vagyok, köszi. But I was nowhere near the reactor room. I don't have Hét az those meg answers, borzasztó but I volt. can promise you this. I will use Testileg, this lelkileg second lefáradtam chance melóba. to make you safe. AIM will find a cure for the Hát event inkább Krea map, mint event. És hát gyakorlatilag az is. Torn apart by the disease. But is he too confident? Many criticize AIM's tactics. This so-called resistance army grows stronger every day. This is Phil Sheldon reporting live at the A-Day anniversary. Can't see the revolution. Ahol a kamerának saját képregénye is kirakasztva. Come on. Ja, azért most nem tudom, hogy 2-3 napig nem is volt stream. There's gotta be a clue here somewhere. Hello there. If you get it right, copy everything. We'll find you. Now we're talking. Whoa, Retro Stark. Do you have a moment to talk, Beta? Sure. The girls are Igen, leaving for the mosque. tehát mondtam is a stream elején, hogy annyira nem ment nagyot a játék, de én minden hibája ellenére szeretem, tehát nem tökéletes, de szerethető játék. Going to the retreat will be a good time to get away from all of this. És Kamala karaktere meg ilyen, és ezt a sorozatban is tök jól átadták. Nakia will be very disappointed if you don't go. You're right. I'll think about it. Good. Very good. There'll be ice cream, eh? Oh, and best of all, no boys, so lots of fun. I love you, Beta. I love you Viszont more. azt jobban tetszik, hogy itt nem olyan ilyen túl vicces per toxikus a családja, mint a sorozatban, az nekem ott már sok volt. Az már elment ilyen idegesítő kategóriába. Tudom, hogy az volt a lényeg, de First love. Tony Stark első szerelme. Oh. Nem Pepper Potts. Come on, Kamala, you got this. A kezdjük. Így van. Oh, right. Duh. Nem. Dang. Meg mondta is Kapinak, hogy az első szerelme. Come on, guys. No way. Ő maga. That can't be it. Okay. Oh my god, I'm in! I'm in! I can't believe it! Oh. Right. Copy everything. Ha mondjuk ilyen könnyű feltörni meg belépni. That's your Nem mindegy. inflated ego, Tony Stark. Aha. No. No, no. No, no. Ah, right. Fuck. I know I got something. Better check this out at headquarters. És ugye ez most 5 évvel az események után van. Guess I really kicked the hornet's nest. Ha meg ki akarod deríteni Headquarters a and check dolgokat. out what's on this flash drive. 5 éve annak, hogy megtörtént a baleset. Kapi oda veszett. Bosszúállók kvázi megszűntek. Ja igen, annyi, hogy itt Kamalának, azt hiszem a képregény is így van, rendesen kinyúlik a keze és nem ilyen kristályszerűen növesztővég tagogat és egyebeket.
De mindkettő megjelenítés jó. Hát a What If-es az lényegében az MCU-s, az MCU-sat használnak fel a What If-hez is. Tehát ott rendesen a kristályos, tehát rendesen az MCU-s verziót használták fel oda. Én nem alátoltam, mert egy hülye vagyok amúgy. Mikor ott jelöli a pajzs is. Most lesz a jó, ugye? Jep. Bejebb volna. De magam, hogy a sorozatos ruci viszont használható nem a sztoriba. Tehát a rucik használhatók, csak nem a sztoriba. Back to the old HQ. It's a mess, but it's my mess. Just let somebody try to get me at range. Stretchy arms for the win. Ugh, Amir would freak at the sight of this. Well, then again, my brother freaks out over basically everything. Looking pretty worn out. Wonder if they make any for supersized punches. Oh, keep again. Tehát nem nyúlásnak mondanám, mert ugye Fantastic nyúlik, inkább megnöveszt, tehát hogy ő tud méretben is változni. Úgyhogy nem nyúlik, hanem nő. Inkább növeszti a dolgokat, mint nyújtja. Tehát tud nagyobb is lenni. Kamala. Ugye ez viszont az MCU-sban nincs, ott nem tud nagyobb lenni, mert ott ugye másképp adaptálták a képességét. Ott ugye ilyen kristályos a cucc. Alright, see what we've got. The Chimera. This must be the reactor room security footage. Ez az nap volt, Tarleton. amikor ugye az olyan a cucc. You're supposed to be on the command deck. Oh, Cap. A kapitány itt ment, és utána annyit láttunk, hogy neki ment a reaktornak. No way. Tarleton sealed him in? There's no malfunction. He killed Cap. Oh my god, he killed Cap. Igen, el kell jutatni a fájlokat. Valakinek. Déli Bugle az itt is létezik. Tűnjek el innen. Ajaj. Valaki figyelmeztet. Heroes Park? I don't know. This could be a trap. But what if it isn't? Someone needs to see this. Bizony. Just be smart, Kamala. Hand over the proof, and you're done.
On I go, I guess. Igen, igen, ahhoz nem hasonlítani. Lényegében, ja. De igen, inkább azt mondom, hogy növeszti a végtagjait, meg úgy összességben növeszti ezt meg azt, mint sem úgy nyújtaná. De az MCU-s megvalósítás más. Ami nem feltétlenül baj, mert jól áll neki. First time heading to the park this way. Forward, I guess? If Tarleton's lying about the command deck, who knows what else he Tehát could find. itt is halál megnő a kezed tenyere, nem csak szimplán ugye nyúlik. Meg itt is, amikor zipline-ozik, megnöveszti a kezét. What was I thinking? Not graceful, but made it. Okay. Get to Itt the kell, cat statue. nem, ez a vasember szobor. Hello, Heroes Park. Kapitány szobor kell, ott is van. My parents used to bring me here all the time when I was a kid. Stark sucks. All inhumans. All missing. This is what Abu's really Igen. De itt is a karkötőtől van ereje. Tehát attól függetlenül, hogy a karkötő adja az erejét. Tehát ezt megtartották. Csak másképp valósították meg. It's really been 4 years. Should be a good place to stake out Cap's statue up ahead. AIM's tearing this place down to build their new clinic. Such a waste. Hák szobrot az annyi volt. Cap. Hát igen. It's been too long. Az egyetlen, akinek úgy kvázi úgy nem nagyon rongálták meg. Tiny dancer? Hát, Tiny Dancer. Jó, lehet rédetek a képregényt, ugye? Where are you going? Home. Really? We just got here. Hey, want a drink? No thanks. What? Are you paying your respects? I'm just taking a shortcut, that's all, fellas. Shortcut. Come on, get out of there. Right. Cool lighter. So you want him back, huh? So they can kill more of us? What? No. No? No? What is it then? Any humans get you going? Come on, fellas. Stupid sympathizers. Stop! Are you okay? Candle Kid's got a girlfriend. Zach, check out her bag. What? What the hell is wrong with you people? I just want to go home, okay, man? What are you doing? My kid brother was there on A-Day. He wrote some dumb stuff about Captain America. It wasn't Cap's fault. It's all their fault. He turned all freakish and purple. And then they took him away. Hey, take it easy. Zach, enough, No, he's dude. dead. Stop! He's dead. I said stop! Get back. She's one of them! Don't let her touch you. We gotta go. Dude, are you okay? Come on, let's go. Don't touch me.
You're Tiny Dancer, right? What do I do with this? What are you talking about? Nem ő az. Please, just let me go. Másolt ide minket. Hey! Jönnek az aimbotok. Gotta move. If they catch me, it'll be my picture they're putting on that wall. Tessék a fuss! Nem csak a futásra bujkálni is kell. Gotta move. If they catch me, it'll be my picture they're putting on that wall. They're everywhere. Megfordulni, azt megköszönném. Yes. That's my way out. Viszlát. Right. Your friend wants your help. Jó. Go. Nem látom, hogy állnak ott. Jössz. Checkpoint van. Valahol van. That's my way out. Tehát nem arra. Go to the park, she said. Meet Tiny Dancer, she said. Stupid, stupid, stupid. Később vettem észre, láttam, hogy ilyen nem tudtam már visszafordulni. Ne, nem voltam ott. No, no. These guys don't swim. Hát nagyon remélem. Ew. Some lizards, here I come. Way more ew. És tiszta, mindenhol tiszta Gani. Fasza! About to have company. Nem már. Leküldték a drónokat. They're cutting through. Még vágják is ott a fedelet. Oh. Pushing dumpsters is not how I imagined this day ending. Wow. Game's got humans looking for me too? Who can teleport? Fasza. Looks clear. Hát bárki is vár minket, bárki is oda Tiny Dancer-re, hát már onnan eljöttünk. Fasza.
reliability. Oh, good. You're awake. I'm so sorry. Those synthoids were only following their security protocols. Stealing private information is a serious offense. Monica, give her a moment. Nem spoilerezek ki. Hey, what's going on? Most már leesett. Where are you people taking me? Somewhere safe. Forgive me. I know I don't quite compare to my holographic counterpart, but it's a nice trick for the shareholders. Dr. Tarleton? Ő te megkapit. In the flesh. Why did you hack our servers? I didn't steal anything. And what were you looking for? The cure, perhaps? Kamala, AIM only wants to free us from being at the mercy of the powerful. You know, subjectivity. Unlimited power, that's dangerous. It's lethal. A-Day was a prime example. You are lucky to be alive. But with technology, we can right their wrongs. We can give you back your normal life. Oké, amúgy a Kamalnak a ruháján meg I just látszanak, guessed the ugye password, okay? I didn't think I'd kis actually get zöld. it. She is clearly violent. Inkább nem akarom Her tudni, mik. infection must be getting worse. What? I didn't mean to hurt anyone. Of course not. But what happens when you lose control again? What happens when you hurt someone that you love? Even the Avengers had to suffer for their hubris. Nagyon szomét. Hey, were you there? I mean, when Cap died. Were you there? Yes. Luckily, Monica found me on the command deck. Her regenerative formula saved my life. Come on, Kamala. Let's do this. Yes? Let AIM help you. Nuh-uh. I'll take my chances. Damn it, George! Get the girl, now! Well done, Kamala. You just outed yourself as an inhuman. Stupid. What were you thinking, huh? Join the resistance? Become some kind of hero? I can't go home. Only Abu, they'll punish them for hiding me. Igen. I really messed up. Jó reggel, Dave. Kösz szépen, meg vagyok, te hogy vagy, hogy aludtál? Utah, Még Utahba. the old shield base. The resistance has to know what to do. Ah, crap! Pasza. There's nowhere to hide. I have to get out of town. No, you don't! Menjetek már! Take that! Na teleportálós. Kamala Khan, stop running! Not gonna happen! Ja, tudsz venni rá bármikor, Dave. Jobbulást. Jups.
Megvan neked is helyes, mert már nem lehet beszerezni. Digitálisan, fizikálisan még igen. Olyan biztos, hogy levernénk őket. Meg ki tudja eddig Kamala mennyire használta az erejét. Ugye? Lehet, hogy nincs is benne tapasztalata, érted? Az amikor mondták, hogy stop, akkor is az indulatok vezérelték. Lehet, hogy bunyóra úgy nem nagyon használtad, de most muszáj lesz. Okay, let's do this. Please surrender to any authorities. You want to see powers? Here we go. Positive ID. The sail Take me away. Are those grenades? Jaj. Én már egyszer kijátszottam annó. Csak hát az a gond, PS4-en, a Xbox One-on is, hogy borzasztóan nem van optimalizálva és alig fut 30 FPS-sel a játék. Annó is streamelni akartam, csak akkor még Xbox One-on volt, és azt nem akartam leadni streamet, tehát hogy ez... Come on. Is that all you got? Reinforcements engaged. Why don't we give our new friend Nice. Szia, hordó. Great, my favorite. Ja, például amivel... Az MCU-s verzióban ilyen pajzsokat használtál, ott nem tudják kihasználni ezt a lávas dolgot. Mondjuk, meg lehet oldani, csak... De ott furibb lenne, vitelezés. Nice, röpti be. Gyerünk utába. Come on, Nakia. Cover for me. Say I went on the retreat with you. Bye, Jersey. Okos amúgy. Ugye nem szabad visszamennie. Subject 1102 can clone herself almost perfectly, Huh? with the exception of a slight color variation in the eyes. The cells are splitting down the center, creating two separate individuals. It's like the planarian flatworm, only human. Exactly. And can retain all the memories of the original subject. 0925 can create powerful bursts of energy, and there's at least a half a dozen with fire-based abilities. We're building an arsenal. Programmable power under our control. No more heroes, no more mistakes. It's time for another dose. I feel fine. You were in a coma for 6 months. Earlier, you could barely contain your cough. A few more doses of my regenerative formula, and your treatment will be complete. They still light candles at the base of that statue. If not for that hammer, I'd have torn the thing down. Leave it. Why have the public thinking you're still worried about the Avengers? Let my people handle it. We have Adaptoid to launch. You're right. A tag agy, nem tudod a gonosznak a nevét. Is it stabilized? Almost. Már a filmben is szerepeltették, bár ott elég szarul volt kivitelezve. Még inkább
rövid végtagokkal, mint sem agy. Igen, a hangja harmadik részében szerepelt, így van. De itt jobban adaptálták szerintem. Ott tényleg ilyen goofy lett és ilyen gyenge. Itt azért komolyabb a karaktere. A szülőnket hívjuk. You have reached Yusuf Khan. Please, leave a message and I will return your call. Hey, Abu. So I took your advice. I'm with Nakia and the others on the retreat. Can you believe there's no cell service out here? I had to hike all the way up to this payphone to make this phone call. Anyway, you're right. We're having a blast. I'll be home late Sunday. Promise I'll be good. Love you more. Jó étvágyat, Zsula. És most jönk a régi Shield bázisra. Ma itt vagyunk Utahba. All the conspiracy theories online point to this canyon as the Resistance home base. They're the only chance I've got. At least I know someone's been out here anyway. Just like me to travel across the country chasing rumors. Those rumors are all I got. Ja. Itt is az én botok. I have to hurry. Finally! Something not made of rock. Is this a good sign or a bad one? Hát szerinted? The Resistance. This is where they are. It's gotta be. No. Aim found them first. Fasza. Ja igen, van fragmentik minden. Mert ha játszottak a multit, akkor lehet amúgy fejleszteni a karaktert is. Ott vannak szintjei a karakternek, tudod upgrade-elni. This was their base. But where are they now? Maybe they got away before. No. Some must have escaped. They have to be around here somewhere. Better keep looking. Gonna be dark soon. Last thing I want is to be caught in a creepy canyon at night. Don't get mad, Abu. I'm just stretching my arms.
Ez ilyen nagyon ugrás volt Can't most. believe I just did De nem that. tudom, olyan effekt volt rajta, mint egy nagyobb ugrás lenne. My parents would freak if they saw me out here. I mean, I'm freaking out. Na, nice. Dave. No Wow. way. Chimera. I found them. I can't believe Ja, I eddig is nyomult a lába harcnál. Here we go. Nagyobb ugrás. Nagyobb ugrás. Careful. Ja. Nyúlik a lába, de a harcnál esetig. Izé. Nagyon élvez. Fogd meg! No, no one's not. Oh man. De a skill pointokat tudom itt is használni? Amúgy az outfitet rá tudom rakni. Jó, mennyire változtassam meg az outfitet? Mert én akarom, nekem a... Izé jobban tetszik a... sorozatos. Tehát amúgy... Ezt mondom, srácok, annó csomó ruhát meg kellett vegyél pénzért. És emlékszem, még az Xbox-os verziónál költöttem a játékra, majd mondták, hogy amúgy itt a Definitive Edition pár potom pénzért. Tehát mondom, jó, akkor refound. Nem hogy a skint, amit vettem. És itt tudom fejleszteni ugye a dolgokat. Szóval akkor nyomatjuk a rucival. Vagy addig amíg nem kapja meg a sztoriba. Fuck that! Átállítom. The resistance has to be here. Sorozatos ruci. Az, amire elsőnek nyomtam. What? Tehát az a ruci. Vagy mire gondolsz? Figured they'd have guards posted or something. Lights. Somebody's home. Ja, zöld sapkás. Akkor az viszont big, hogyha azt sztoriba tudjuk állítani a rucikat, akkor én állítgatni fogom, ne harj srácok. Kicsit rontani fog az élményen, mert kvázi úgy nem a sztori szerint haladunk, ha mondhatni így. Up's probably the way to go. Legebb első vécet, szóval megteltem. Holy crap, I must be close. Figyelj kell a sztorit, és akkor nem lesz gond. Ó, és igen, a multinál ez a base-ed. Where is everyone? Itt ez a lobby kvázi. Ja nem, csak azért mondom, Dave, This is it. hogy első végigjátszás lenne, valószínűleg nem variálnék, de mivel tudom, hogy van rá lehetőségem, ezért miért ne? Megelőttem, ugye már kijátszottam. Nekem az első. Csak most újrázom, mert mondom, annó streambe, abban a minőségben nem lett volna. Did those aim drones outside scare everyone away? Kind of dusty. No, they're here somewhere. Azt hiszem pókit itt lehet valahol feloldani a lobbyba, mert találsz egy pókhálót a falon, és akkor megkecselt a tutoriát, és utána megkapod, mint játszó karaktert. Ugye ez csak PS-en elérhető, PS-es verzióban a játéknak. Hello?
hid in the crew quarters and got locked out thanks to the flaky power. Ugh, figures. Gotta get the power back. Ja, nem is nincs is rá szükség, hogy állítasd a skint. Mert, vagy haladszoriban közben kapnak másik ruhát a karakterek. Maybe there's a breaker or something I could flip. De azt hiszem, amikor játszottam, ugye Xboxon játszottam sokat, Thort húztam ki, Thorral nagyon jó volt játszani. Thor az már Champion 2, nem tudom miben volt, tehát... Ott ugye azok a Prestige-ek, tehát a Prestige 2 nem tudom mennyire tartottam szintbe. Just gotta stretch. Got it. Yes. Köszi a lörköt és jó étvágyat. Wow. Nice one, Kamala. Na, ki lesz itt? Something else scared everyone away then. Sounds like this old thing's falling apart. What's that? Wow. Kapi pajzsa! Is that what I think it is? Ez is jól megkapott meg minden. How is this still here? It's so late. You were right, Cap. Terrigen was powerful stuff. Who's there? Oh no. What the? What the? Please don't hurt me! Épp ez az, hogy szerintem nem Banner gondolkozik most. Megpróbáltuk. I gotta get out of here. Skill point. Költsük. Ja, most adja meg amúgy. Nem baj, én már előrébb haladtam. Bocsi játék. No wonder the resistance bailed on this. Just great. No one will know the difference. There's gotta be a way back up to the deck. Hulk should have transformed back to Dr. Banner. How could pushing a red button possibly go wrong? If Hulk comes back, I'm toast. This was the hangar bay.
Almost there. Ez szóval barát, hogy ennyi. Be cool, Kamala. Just need to get to the top deck without getting my head ripped off. Gondolom. Push buttons, move platforms. Right. Man! I can get used to this. Just keep going up. What's that? Ugye a fejlesztések, ugye vizuálisan ez nem látszódik, de ezek a fejlesztések, a gíreket lehet fejleszteni, amit ugye mondtam, ezt itt is megmutatja a játék. És akkor van egy gyors gomb, balra van a nyomatartom, és akkor felrakja mindig a legnagyobb értékűt. És azt hiszem az előzőeket az be is lehet mind izélni, craftolni, vagy mi a tök. Meg el lehet küldeni lockerot, lehet transferálni. Jó, érted, hogy értem. Itt kérdés, hogy most hogy elküldtük a lockerbe, de a lockerből hogy veszem elő? Nem itt elő akarom, csak kíváncsi vagyok. Ja, vannak emótok is. De csak egyet lehet beállítani, amit használsz. Oh, the junction box. Okay. És tök jól összekötötték, hogy amúgy kivetted a fejlesztést, de közben viszi a sztori tovább és így találta hozzá a karocskát. And voila! Now that button has power, I can get out of here. There's my way out. Nice. No sign of the resistance anywhere. Hulk must have scared him away. Better find a way off this thing. What am I supposed to do with this footage now? Detain target, Kamala Khan. Threat level 1. Did you follow me here? That is so creepy. Advanced. Threat level 2. Escalate response. Na, kaptunk is egy jobb gírt amúgy. Az egy ritkaságban, mert vannak a raritik is. Hova? Azaz. Jó, ez már upgrade-it. Great. Needle hands. I'm not afraid of you. You're not taking me anywhere. Back off. Nem is a sztori miatt. Inkább a harcmechanika, meg utána a multi. Tehát
Igazándiból ezért is bukott meg ugyanúgy a Suicide Squad. Nekem mint sztori tetszett, a sztorit jó játszani, de utána mi van, nem jó. Itt is eléggé repetitív játszottad a sztorit. De hát ez ilyen. Tehát azt nézzük, mindkettő ilyen live service játék volt. Hát meg most is, nem tudom, még élnek el a Suicide Squad szerok. Itt lehet játszani múltat, azt hiszem, ami benne biztos. Igen, a Samurai ugyanaz. This is new. I'm giant. Hogy van? Zsugarodunk vissza. Lehet, hogy nem. Aha, mostra. Hákot hallom. Banner, visszaváltozott. Take it easy, it's okay. Just making sure that you don't die on me. Okay. You can't just go around drawing people's blood. I know. Under normal circumstances, no, but these aren't normal circumstances. Holy crap. Dr. Banner? Oh, no. Highway 9 is about 20 miles to Highway 9. If you take Highway 9, you go to the bus stop, and then you probably could just do What are you talking about? I've spent a lot of time as the big guy, so How long have you been here? A few years, yeah. Ez a mi vérünk? It's remarkable. Yeah. So I've been told. So, this is why aimbots chase a kid into the desert? Not exactly. I kind of stole something off of AIM's server. Huh? What? Why? Why? I know, okay? I think you should see for yourself. Nice. It's Tarleton. Yeah. Why are you shutting down the security protocols? Did he just... Right? That's what I thought. He totally locked Cap in the reactor room and then he tried to jack the Chimera. That's a bit of a stretch. We know that the reactor was malfunctioning, so it's possible Cap
asked him to shut down the security protocols and then lock the No, door? we've heard the A-Day testimony tons of times. Tarleton and Monica were on the command deck when the explosion happened, and that's why they barely survived. But this proves that Tarleton was nowhere near the command deck when the explosion happened. This proves he was lying. So, where's the rest of it? Ennyi. Got bumped off. The rest of the footage got corrupted. Yeah. Nem elég bizonyíték. Look. What if the Avengers were set up? Okay? Tarleton, AIM, this so-called cure, it's just not lining up. There's something wrong and I can feel it. Don't you? Here I thought you were just some nosy little thief trying to make off with Cap's shield. So? I was thinking. Couldn't Mr. Stark help us with this? I mean, the whole mainframe was built on his technology. If anyone could get us in, it could be him, right? Yeah. There is a bus stop off Highway 9. You're gonna keep heading west, and then when you do, it'll take you to some old friends who can help. Maria's good people. Tell her I sent you, and just show her all of this. But you saw the video. You know something's not right here. Sorry, I can't help you. I wish I could, but I can't. But you're Dr. Bruce Banner. You're one of the greatest minds of our time. Greatest minds? Look at you. Look at what we did. Magától... No idea how Magától... dangerous Na, it is. nem tudok. Magát okolja. Na, csak sikerült kinyagnom. Tarleton calls people like me inhuman. He claims we're sick, violent, demented. He says our disease will kill us in the end. Well, I don't believe it. Guess I'll find Mr. Stark myself. Wait. Just... Igen. You'll need a ride. Really? Let's go. Igen, emlékszem. Figura nagyon jó. Mondjuk legalább így, hogy rajta van utca, látjuk, hogy ezek in-game renderek és nem csak videók. Ó, nem már! Tony stashed most of his stuff here when Stark Industries went under. And if anyone knows where Tony is, it's Jarvis. This trail should take us to the archive's secret entrance. Viszont mivel hákra is van skin. Az van beállítva rá, amit beállítottam. Big! És igen, látszik vele picit játszottam. Én picit azt hiszem multiztam, nem sokat, kb. 5 órán van a játékban, és nem nagyon sokat játszottam, mert nagyon nem tett szerver. Tehát annyira nem játsszák a játékot. Well, I didn't. He did. Azért mondom, tök érdekes, ott a lobbyba is Kamanára nem volt beállítva a skin. Egy-két karakter hiányzott a skin, és nem tudom miért volt be van állítva. És rajta Air Jordan, igen, az Petinek a szokása.
I think I found something. Bit of tight squeeze. Én meg tudom mutatni, tehát amúgy tök jó, hogy ennyi skint rakta bele, tehát mindenki megtalálja saját magának padót. Rakat van. Meg itt van a képregényes is. Amikor már ilyen... Minek mondjam, annak is van egy neve, ennek a háknak is, mindjárt mondom. Maestro. Menő. Van itt mindenféle. Mindenkire gondoltak. De itt van a noáros is. Ez meg ez a GTA-ság. Nem tudom. Minden is van. Watch your head. Here. Let me help. Thanks. Fix it. There's a clearing just ahead. The entrance should be there. Cool. So what does Jarvis actually look Az like? Infinite-e An gondolsz? outdated hard drive from 1998. Nincsen benne. New question. What Ilyen does a feketés 1998 valami van. hard drive look like? Oh, God. Wow. You don't see places like this in Jersey City. It's nice. Peaceful. Yeah, it's been a while. Tony used to let me come here. Give me space to calm down and break things. I can see that. Cyberpunkos. Mellényeink. Hát figyelj. Erre gond... Hát végül is az ez. Fixites. Jep. És amúgy a poén srácok, nem tudom, hogy mondjam. Lényegében mindenkinek van ilyen saját pessze a játékom, nem tudom, meg tudom mutatni. Tehát minden karakternek van ilyen saját, ilyen kis pesszes oldal, amit szerintem nem tudok megmutatni. Annyi lényeg, hogy van ilyen pici pessz, és ott tudod feloldani a dolgokat, és tudsz hozzá feloldani skint, amit le van lokkolva. Igen, ott ilyen tekkesebb jelje. Finally. This means we're close. Oh, wait. That's well it should. Aha. Ez el fog tetszeni a nagyfiúnak. Dr. Banner, what do I do? Run. What? Let's go. Gyere ide. Nice. This is bad. Crap! Surrender quietly. It's crawling all over the place. How'd they get here so fast?
Yeah, that's true. Várjál, ha megjöttek, nem is izé. Jó, megy az életed, nem szóltam. Meg amúgy a szar benne amúgy nincs is crossplay, tehát meg az, hogy tudnám PC-sekkel itt játszani, meg a PS-essel együtt. Tehát nem tudom, hogy konzolok között van-e. It's okay. I don't think Bruce likes my jokes either. Okay, okay. I won't mention the guy with the glasses. Artefaktból ilyen nincs semmi jó. What? Oh, crap, you're right. This doesn't look temporary. Hey. We good? Okay. We're cool. I guess. Oh man, Aim didn't just arrive. They've set up shop. We've got to find Jarvis and get out of here. Yeah, I'm having the longest shower before we're done. That must be the archive. Up ahead. Guess Aim took over the place. Still think Mr. Stark's here? I could head through the vents and take a look. Yeah, that works. Igen, Hák nem gondolkozik. Hák Zeus. Aim's everywhere. You distract them. I'll find a way in. Én nagyon elterelem őket. Minden aranyos azt írja, hogy level 2. Might be a bad idea. They're closing it all down. I'm in. These vents are huge. Looks like Aim built around the original archive. Everything's new. Big group of guys headed for the elevator. Close. They almost saw me. Ow.
Jó, ilyen robbanószorok mellett találtok. Ja, igen, mondom, úgy emlékszem, hogy lehet nagyobb követ is, de akkor így az ezt ki kell fejleszteni, ezt már nem tudtam. Úgy. The original archive must be deeper inside the building. I'll keep looking. Hát, az barátom. Segítek bejön. Megint kaptam egy újabb geart. Aha, gear screen. Köszönöm, játék. Köszi. Ide vannak tényleg ilyen izék rajtuk. Cuccok is néha. Ezt is érdemes figyelni. Bár én nem szoktam. Köszönöm, Zsola. Dr. Banner, stop! Reach the walkways. Evac the subjects to Site 3. Orphan's here? Critical failure. Entry vulnerable. They're keeping something on the top floor. Meet me there? It might be the archive. Hey. Mennyien vagytok? This isn't you. This monster isn't you, Doctor. He wouldn't want his research destroyed. He needs it. Ez jó sikerült. Őt te csak így átugrasz.
fejleszgetünk közben. I can help you. Yeah, right. Let me help you, Bruce. It isn't too late. Skill pointot megint tudok költeni. I'm in something called a Paragenesis lab? What is this? You made it! They were keeping the Inhumans in here. What happened? This is where they hurt them. Hulk. Smash. I need you to destroy this lab. Smash! Restrain the Hulk! You saw the truth, man. You were the only one. We're fixing the damage the Avengers did, what we did all those years ago. There is a chance for all those Inhumans to have a better life. We can still save the Inhumans from your fate. They want to kill them. He's lying. He's not saving anyone. I wish I didn't have to come. Ajajajaj. Ez sem nagyon dömpölnek. A drónokat meg kell kapni. What? Oké. Megvan az első halálom is. I can see you fighting him. You don't want to be this thing, but you're weak. Both of you.
Jaj. Jó, mindjárt meg lesz. Jó. If you can't stop the Hulk, then I will. Nice. I have to. No, no! Get out of there! Run! És referenc a filmre. Melyik az első Avengers filmben volt? Talán nem is emlékszek már, elég láttam. Hulk? Hulk? No way. The archive. This has to be the way in. Hulk, I think I found Mr. Stark's archive. I'm gonna try to get it open, okay? Need to get power to the doors. Okés Mencsi, ügyesen vigyázz magadra, kis szép, hogy itt voltál. Hello, hello. Legyen szép napod. Right, the switches. Get on it, Kamala. Switches? Hol? Itt fönn. Itt csak látom. Ja, itt. Uh-oh. Guess they know I'm here now. Nyomod, Kamala. Damn, looks like I got a fight on my hands. Keep it together, Khan. You got this. Guess I've got to keep flipping switches. Valamit hallok kintről, de nem tudom eldönteni mit. Mindegy. Get the power on. Itt is láda van? Nincs. Valami van. És kollektívből gondolom? Aha. Stop messing around, Kamala. Ez az terv, srácok, hogy ezzel jutunk, ameddig jutunk. Viszont októberben, ugye mondtam, a horrort akarom, vagy horrorhoz szerű dolgot akarom megnyomni. Szóval október 1-jel elkezdjük a The Last of Us Part 1-et. És ez végre ugye magyar felirattal lesz. Tehát egy harmadik kiadásra sikerült hozzá magyar feliratot csinálni, szóval azt fogom.
Another console, még kell legyen valahol. Ja, még ott van egy. Ez jól megfogtad Kamala, mindkettő tetszett. Better get to that switch. Need to see what's in that archive. Sheesh, this has to be the last of it, right? Addig már nem jönnek. Nem az. Viszlát? Kicsit bugidolnak a dolgok. That door should open now. Így van. Please be here, Jarvis. Maybe he's hiding somewhere. Jarvis keres. In this super cool pile of Avengers stuff. I think this belonged to Thor. Maybe it's a Thornak az secret ilyen lever? korsója. Oh, no. It's just a cut. Why display pyrite when you can afford the real thing? First Stark Gold. What? Látom. The Mark I. Ja, az első prototípus a kesztyűnek. From Pepper to Tony. I Oh. know I shouldn't be freaking out right now, but I'm freaking out. Tony Stark's guitar. Ott van a kapinak a másik világháborús shieldje. Ezt már láttuk ugye a játék elején. Shield. This was on display at A-Day. Így van, így van. You don't open a secret passageway, do you? Worth a try. Köpregény. Ez pedig... Ez Avengers Tower. Aha. Surprised he kept this. Still no sign of Jarvis. Jó reggelt, Misi Mizu is, hogy aludtál. Erre jártunk, merre nem volt. Ott, ahol beértünk, ott volt egy ilyen kis ez a kis átbújós. Ja, ez ugyanide vezet. What's over here? Nincs behind. Oh. Looking sharp, guys. Jarvis. No way. Jarvis. Now to find Hulk and get out of here. What you got there, Cricket? Abomination.
Nem tudom, nekem eddig a filmes stílusa jött be legjobban. I don't think so. 2008-as filmes. Disappointing. Nice. You're not looking well. All units, find the girl and stay out of my way. There's something wrong with you. Something different. És tudok ilyet? Ez azt hiszem annó se sikerült elsőre. No. Én is tudok dobálózni. Na. Ebbe bele tudsz futni, megköszönöm. No. Nem egészen így gondoltam a dolgot. Ebbe szaladj bele, olyat nem tudsz. Ez gatya lesz. És ha most megdobom... Azt nem megdobtam? Nem robbannia kéne? Vagy ez csak nálam működik, ha ő dobja meg? No? Jó. Ajaj. Ajaj. Itt kell azt hiszem belevezetni, amelyikben nem shield-elt, vagy nem is tudom, hogy van. Jó, az mindjárt megvan. Csak meg lesz elsőre? Nem akarom elszólni. Nem tudom hány féze van. Ja, meg lett szerintem.
Ezt a Hulkot kérem vissza az MCU-ban, nem azt az okos Hulkot. Annyira Értem, hogy karakterfejlődés, de nekem inkább downgrade. Dead? Hey, where are we anyway? Right, I'm talking to myself. Okay. Show me your secrets. Case 705. According to our lead scientist, Ja, ezek a kísérleti izék, Inhumanek. reverse engineered Terrigen gas. Ragnarök az egyik kedvenc? Jó is lett a design. Calm down. In a moment, this will all be over. Administer the cure. What does that mean? Mondjuk Thorból, ja. Talán az a legjobban rendelkező, vagy legjobb értékesen rendelkező. Viszont sajnálom, hogy még egészen Love and Thunderig jó volt a Thornak a karaktere, tehát a Love and Thunderben nagyon vígjátékos lett, nekem az azért nem tetszett. De azt hiszem az Ultron kora volt az egyetlen olyan utolsó Marvel film, ahol Thor komoly volt, azóta ilyen kicsit ilyen mókásabb lett, vagy nem tudom, hogy mondjam. Promising result. No, egészen nekem a Love and Thunderig tetszett Thornak a karaktere. Ott ha nem lett volna ez a vígjáték, mert a Love and Thunderben is vannak jó jelenetek, csak ugyanaz a bajom vele, mint a Star Wars-nak a 8. részével. Hogy nagyon el lett poénkodva. Holott egy istenről beszélünk. Nyilván lehet mókás is, csak... Yeah. Sure. Well, you can feel free to make it a little more homey. Oh, thanks. Yeah. You good? I'm not used to you being this quiet. Yeah, it's nothing. Okay. Okay. Good. So, yeah. What if it's real? Majd, ha eljutunk Thorhoz, azt hiszem Thornak is benn van a Ragnarökös rucia. Bár én a végtelen háborúsat használom. Csaj, az Kamala Khan, Miss Marvel. It didn't work like that. I mean, you saw them. De igazából Zsora jól leírta, olyan, mintha kombinálnád hangját és Mr. Fantasticot. Tehát tudja változtatni a méretét, de közben nyúlik is. Vagy ahogy így mondanám. Közben amúgy egy kvázi civil, aki kapott a nagyjától egy karperecet, amivel erőhöz jutott. És nagy szuperhős, tehát szereti a bosszúállókat. Rajong értük. És azért is van ilyen Marvel kapitányszerű ruhája, mert ő a favorit neki. What you did back there. Hey. What you did back there took a lot of guts. Stupid. But it still took guts. Nagyjából ezt. Nagyra tud nőni, meg nyúlik a mindene. Ez az ereje. De azt hiszem, Zsugora nem tudom, tud-e. Nőni biztos. Thank you. This room is really great. Okay. Or it will be. I mean, okay. Look at it. Yeah, it's kind of fun. Good. Yeah, thanks. Okay, I'll go do other Nem things. tudom, szerintem a sorozatban nem volt ilyesmi. Az biztos. Jó, mondjuk ott másképp is van a megvalósítás. That wasn't awkward at all.
Now I have my own room on the Chimera. Így van. Is this really happening? És tök jó, mert amúgy, ha a sztorinak a végére érünk, hogy egyre jobban ki lesz takarítva ez a hely, és akkor itt tök jól megalapozza a multinak a lobbyját, hogy ott már tiszta meg minden, és mindenkinek van a saját szobája. És külön meg lehet próbálni minden karaktere felemelni Thornak a pörőjét. Jó reggelt, Zoli Mizu is, hogy aludtál. That's better. I wonder who was staying here before. Azért mondom, én is fős volt a zene, akkor ezért. Copyright. Itt szó. I should go talk to Bruce. Or I could look around some more now that some of the doors are working. You know, give him some time to forget he saw me crying. Hey, Bruce. Nice. Sorry about, No, don't worry about it. any luck with you-know-who? Good timing. I was just about to take a look. Can I... Jó reggelt, Feri Mizu is. Hogy érzed magad? Ez jó is, aludtam volna, hát szed. Okay, here goes nothing. Good afternoon, Dr. Banner. Jó, Jarvis, let's go. Whoa. We did it. Tony Stark's super awesome computer pal. Oh, I'm just a rather very intelligent system. A pleasure to meet you, Miss. Con. But you can call me Kamala. A pleasure, Miss Kamala. What's going on? The war table isn't getting enough power. The system is on Jobbulás, emergency jobbulás. lockdown. Hát igen, kellett neked annyit írni. Ha már Security bepasszom, bat. sensors when I was in the lab. We'll have to disable them. I got this. So awesome. This thing belongs in a Ó, museum. ki lett fényezve meg minden. Gondolom Banner megcsinálta. Most látod Zolibán, most nem én. What am I Biztos looking kedvéért. All right, you're gonna use the console on the lab table to disable the sensors. I think I made it worse. It's okay. Just means you'll need to disable the security sensors manually. Look for the little red lights. How the heck am I supposed to reach them? Really? Oh, Akkor jó van, Feri, az a lényeg, jól érezted magad? duh, stretchy arms. Got one. Okay, this is easy. You know, in one of my stories, Iron Man has to shoot out a bunch of streetlights to cover for Black Widow sneaking into a highway race. Uh-huh, that's nice. Didn't think it could actually be a real thing an Avenger did, you know? I mean, not that I'm a real Avenger or anything. Almost done, kiddo. All right, that did it. Woohoo! All right, come on back. Ja, hibás nélkül is teljesen jól lehet érezni magadat. Aj, de nem a lefele nyilat kell nyomni. Nice work, Kamala. Köszi. Okay, Jarvis, let's find Tony. Jarvis? Searching now. De, Hold on. de meg egy a chestet még, de ez... Something is wrong, Dr. Banner. That's not good. Oh dear. It appears my neural uplink was damaged when the Chimera crashed. It's highly specific SHIELD technology. Without it, I can't access the global database. SHIELD? Let's get Maria on the phone. Maria Hill? Is she leading S.H.I.E.L.D. now? Sort of.
No one knows what happened to Director Fury, so Hill is the only one I know I can. No, tehát, hogy Fury is eltűnt. Bruce, it's good to see you. After my run-in with the Hulk, I wasn't sure we'd be hearing from you again. Yeah, sorry about all that. Hulk's been having some issues. You don't have to apologize. All our lives fell apart after that day. I'm just glad to see the Avengers back in action. Well, not quite. Hát igen, még nem igazán. Kamala Khan. Vagyunk ketten, eddig a bandában. For now. We're trying to find Mr. Stark. Yeah, Marie, we're gonna need a neural Bumbu volt a neve? Ez teljesen jó, ha Labubu mellé a Bumbu. And most agents are still in hiding, but I may know where to look. I'm sending the coordinates to your war table. I can brief you on the way. Shall I prep the Quinjet's engine, sir? What Quinjet? Use the war table to set the Quinjet's destination of your next mission. The coordinates Commander Hill provided lead to an installation in a remote tundra region. I have marked the location on your war table. Missions that are critical to your investigation of AIM az pont will be Ferinek marked való. with the Ez az Avengers összeállítás. A. I thought that would be appropriate. Some missions will contain enemies with special abilities and modifiers. It would be wise to examine a mission's modifiers and plan your loadout accordingly. AIM forces in this region use cryotech weaponry. Equip any cold protection gear you may have to better your chances of success. Did you know this was here the entire time? Absolutely not. I swear. Let's go. I think you just wanted to go on a road trip in your RV. No. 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 Megyünk Tonyért. Hero Roster. Yep. Ja, egyelőre 2 használható a sztoriba. Hákkal akarok nyomulni. Köszönöm. Okay, Hulk. We've got Amúgy ezt sajnálom, hogy tényleg, hogy nincs crossplay PC és konzolok között. What happened to Cap? At least I sure hope so. I'm giving you access to S.H.I.E.L.D.'s secure frequency. It should lead you to the bunker. Hang on. I'm getting some interference. Something down there is blocking the tracker. See if you can find out what. On it. Keep an eye on him, Kamala. AIM hasn't found the bunker, but they're looking very Fejlesztem. We need to. Commander Hill? Hello? Radio's down. Guess it's just us from here. Not to worry. I will guide you to their signal jammers. Up there. It's an AIM dropship. Smash Csak megyek a célra. That obstruction should be around here somewhere. Keep an eye out. I heard that. I wonder what's inside that AIM building. If you're curious, there should be an external locking mechanism you can use to open the doors. Right, like a switch or something. Do you want to Hát igen, mert ott ilyen deselés. Ott hova ugoráljon egy fedett területen. Kamala, légy a másik pontra. Akkor majd én. Nice. Skill pointom van? Nincs.
Mi történt? Oké. You're an Avenger? Miss Khan, the shield signal is being blocked by a local AIM security node. I'll need you to get me close to the node so I can disable the disruption. Sőzői? Azt is nyomattam. Azt is kijátszottam. Egyszer biztos. Csak ott ugye ott csak izéval tudsz menni, tehát ott csak leader vagy, tehát ott csak Warlorddal tudsz nyomulni, ami nem feltétlen baj. Ugye itt meg az összes bosszúállóval tudsz. Sőt, Galaxy-ből én a tehetéles ilyen full story base játékot is játszottam időntéshozással. Jó tudsz amúgy. Ott is gondoltam rá, hogy összezom az összes filmeszkint a karakterekre, de hát... olyan helyeken vannak eldugva. Kamala, ha te is a ponttal lennél, szerintem gyorsabban töltődne. Making progress. Keep those AIM forces away from the security node, please. Sokan se szerették az Avengers játékot. És jön fel, jaj de jó. Figyeltem, hogy állnak a százalékok. Ez akkor hülyeség, hogy foglaltak, amikor ott álltam a ponton. You're an Avenger? Miss Khan, the shield signal is being blocked by a local AIM security node. I'll need you to get me close to the node so I can disable the disruption. Okay, let's get close to that node thing, Jarvis needs to do his thing. Hülyeség, a ponton kell maradni, tehát támadni meg ki kell jöjjek, tehát Kamala nem marad itt. Mit akarsz pingelni? I'm working on clearing up the signal. Just stay within proximity of the security node. Nem lehet pingelni, ez nem az a játék. Vannak hibái, tehát... De, fel tudom venni ezen, amit...
El is lett velük tömás. Making progress. Keep those AIM forces away from the security node, please. Ő nem hatotta meg, ahogy látom. I've almost taken control of the security node. Just a bit longer. Mindegy, ez nem meg lesz. Viszont most nem jött az a nagy enemy, amiatt tartogattam meg a super move-ot. These enemies must be defeated. És emlékszem, talán amikor Venom játszottam, ez volt a legrosszabb rész, amikor ilyen full nyílt terepre mentél már. Nem tudta tartani szerintem a 20 FPS-et, tehát előző konzolgeneráción borzasztó volt. Data remains inconclusive. We're close. Do you see anything? Egy ilyet látok. Nice work. Let's go. Let's hope that neural uplink is inside. Get back to yourself in no time, Charlie. I appreciate the sentiment. It is rather unpleasant existing without instantaneous access to all the information in the known universe. Ja. Ő magát mondják, jó, én már zúzni akartam. What does it feel like? Not having an uplink, I mean. Is it like losing your memory? I'm not sure what the human equivalent would be. I suppose it's like being locked out of the library. Oh, like when Ami shuts off the Wi-Fi. Quite. Wow, check out all this stuff. Guess we better start looking. Mögött biztos játszanak a srácok, amint lehet előrendelni a Wolverine játékot, hanem biztos elő fogom rendelni. Pókembernél se bántam meg. Ott is rögtön a Deluxe-ot előrendeltem. The neural uplink is nearby. Cool. Whoa. What's happening? I believe we may have triggered a classified shield security system. Avenger detected. Hello, Avengers. Fury. It's been a while. Nick Fury. If you're hearing this, then the worst has happened. I'm gone. And that means I need you now more Hát than mennyit ever. időt telt el a I always knew S.H.I.E.L.D. might fall. So I made sure it could also PC rise és a again. PS-es között? 2 év? Vagy több? These are the S.H.I.E.L.D. protocols. Hát kijön PC-re is csak S.H.I.E.L.D. was később. built to protect the world. In times like this, when it all seems hopeless, that's when we've got to stand strong. So I need a favor. Deliver these protocols to any remaining sub-director. They'll give Meg S.H.I.E.L.D. what they need to rebuild. jövő év elején jön egy játék. Good luck, Avengers. Azt hiszem Hydra 1943 néven, vagy valami ilyesmi címen, és ott abban a sztoriban meg pár duccal és Amerika kapitánnyal vagy. Ja, hát valamelyiket annyi súsztatják, jöjjön.
Vagy most arra gondolsz, hogy később jelenik meg? Az csak szimplán azért van, hogy ha akarod játszani, vegyél PS-t. És már láttam is, hogy beválik ez a taktika. Ja, volt, hogy írták, hogy jó, nem várom meg, hogy megint PC-re, veszek PS-t. És ezt magyar kommentben láttam, hogy azért fog venni PS. Mint hogy annó... Én is a PS5-öt a Pokémon 2 miatt vettem. Hát azért már ezek nem rendes exkluzívok, hanem... Kinek nevezzem, limited time exkluzív. Igen, én mindent is játszok vele. Az nekem csak egy plusz ilyen húzó dolog volt. Emlékszem annó, nem tudom, amikor vettem PS4-et. Volt nálam kb. 2 hónapot, mert bejelentették, hogy a Spider-Man 2 ez csak PS5. Szóval olyan gyorsan adtam el. Nem tudom, mi volt az első PS? Ja, PS4-en az első, amit játszottam, az már emlékszem, a Spider-Man-nek az első része volt. Kár is agyalnom rajta, hogy mit játszottam. Nyilván azt. Jó, persze, hogyha valóban olyan lesz az új Xbox, ahol minek pletykálják, akkor az nagyon húzó lesz neki. Wow. Director Fury. Got more than we bargained for, didn't we, Jarvis? We'd better get this back to the Chimera. Charting a course now. Continue. Enged continue. No continue. Na azért. Meg kell győzni. Most ez fix kamanás mission. Now that the neural uplink has been successfully installed, I can access my full database. Director Hill is reviewing the SHIELD protocols that you also recovered. Feeling better, Jarvis? Everything seems to be in working order. You have no idea how much this means to me. To S.H.I.E.L.D. Thank you, Bruce. You too, Kamala. With this, I can start rebuilding S.H.I.E.L.D. in earnest. If you ever need anything, give me a call. I'm sure we'll be seeing a lot more of each other. Looking forward to it, Director. I feel like I should salute or something. No, no need for that. Good luck, both of you. Jarvis, you think you can get us Tony? This will take some time, but I should be able to find Mr. Stark. In the meantime, I've uncovered something that might be of interest to Ms. Khan in the harm room. The what now? The holographic augmented reality machine. Something the Avengers use for training. Oh, okay. That sounds awesome. Igazándiból ezt a szavat a multinál is azt hiszem bármikor használható, és akkor tudod a karaktereket tesztelgetni. Irregular. Is this safe? Only 0.0001% chance of injury. Hát ez elég kevés százalék. Okay. Hogy bármi baj legyen. I trust you. I guess. Proceed through the crew quarters. The harm room is on the lower floor of the hangar bay. Thanks, Jarvis. Live from the Olympia Research Campus in the Pacific Northwest. What you just 2 witnessed... soda machines? The second one was installed at Mr. Odinson's request. Dispensed mead. There used to be a sign. I received this from... It's still hard to believe all this is De real. nem, I mean,
amit pletykálnak, Misi, az az, hogy ilyen hibrid konzol lesz, és kapni fog rá Steamet, meg Epicet, meg ilyeneket. Tehát, hogyha tényleg ezt behozzák, ugye mert vannak ilyen amik csak PC-n elérhetők, tehát vagy Steam-en, és tényleg ezt meg tudják így csinálni, akkor ez úgy rohadt jó lesz. Snow's all melted by now. AIM can't track this thing, can they? The Quinjet is equipped with highly advanced cloaking És egyre technology. valószínű, mert vannak ilyen... Ó, hogy hívják azt, vannak ilyen insiderek, tehát lehet jelentkezni ilyen insider programba, csak az kb. Heti szintű frissítése jár Xboxon. És valakik már kaptak ilyen Steam-es valamit, tehát mostani konzolon is valamit tesztelgetnek, bár nem hiszem, hogy ez úgy működne. Ez inkább a jövő zenéje. Hát úgy tolod, Feri, billentyűjeg erre a mostani Xboxon. Hát a PS-nek még mindig ott lesznek ezek az ideiglenes exkluzívok igazándiból. Hát csak ideiglenes exkluzívnak merem őket hívni. Kinda surprised this thing made it to the archive and back in one piece. Olympia Archive? Yep, that's where we found you. Not much left of it now. Nem figyel, nem. Alszik. Meg az Xbox igazándiból, ha előfizetéseket nézzük, az Xboxnak jobb a Game Pass-et, tehát jobb a Xboxos Game Pass, mint a PS-es előfizetés. Szerintem. Tehát a PS az exkluzívok, Xboxnál meg a Game Pass, ami húzó. Ready. Powering up. Ez ahol belegondoltak, aztán lehet nincs igazam. A Switch-et is csak az exkluzívok miatt veszik, tehát más nem tudok elképzelni, hogy én mi más miatt vennék Switch-et. PS6-ra? Hát szerintem még egy 2 évig biztos nem lesz PS6. Még a PS5 sincs kihasználva, nem egy PS5 Pro. Indeed. És ez a klasszik ruci van rajta, adom. Are you kidding? I am Iron Man! Do your worst, virtual bad guys! Excellently done. Igen, vágom is oda, kaptam is az értesítést, hogy Szenát elért az 1 millió előfizetőt, különleges hangulatjelet kaptál. Yep. Akkor várjál, LeBron levágja a haját, elérte az 1 milliót. That was splendid. That will do, I think. Well done. Ez így mindig. Tényleg, hogyha csak 15%-ot nézek, az is kurva sok összeg. Hogy a nigériai iskoláknak odaadja. Respekt.
De most nem az a leg, hogy elfogyasszam? Ah. Cuccos, vagy mi a baja? Rosszul értelmezem, amit ír. El kell szívni. Hogy szívjam el? Heavy and range attack, de hát azt nyomom. Szerintem a saját energiámra gondol. De hogy pazarolja menne jobban, bra? Akkor nyomom akkor is, ha nincsen emi. Jobb akadem nincs. Így el tudom képzelni. Tessék meg. Hát ez ilyen, Feri. Te okoztad magadnak, nem tudok segíteni. Ja, a settingshoz menjek, köszönöm nektek. Ja, oda tudja Feri. Magadnak kell tudni. Ja, hogy így akarja játék. Ja. Ha láttad, Sky nem is gonosz veled. Here we go. Jó, most jönnek a képességek.
Mr. Stark. Let's go! On my way. Vagy Tonyért. Mr. Stark's last known location is his ancestral home, Golden Acres. You may be able to find a clue to his current whereabouts there. Never heard of it. He really does not want to be found. Indeed not. The estate was located in a remote area of Nevada. I can provide you with the precise coordinates. Dr. Banner, I have completed the scans you requested and have discovered residual traces of gamma radiation in a remote area of the Pacific Northwest. It is likely that Miss Rappaccini is experimenting with your research there. I have marked the location on the war table. Tudok menteni amúgy? Van mentés? Ha remélem elmenti. Ott elvileg. 23%-nál tart a part 1. De az, hogy mindent collectible együtt 23%? Ja, várjunk! Ez a part 1, ez újabb kampány, ez kampány, tehát ez egy sztori, nem is... Ez már nem... Ezek ilyen plusz izék. De ez a fő sztori. Ezek meg ilyen plusz izék, tehát ez már... oké. Azt mondom, ez már furi volt nekem, de akkor így rendben. Megértem. Nem, szerintem elmentettem 23%-ot ír. DLC kampányok, ja. Tehát nem a főmissőhöz tartoznak. Jep. Minket úgyis ez érdekel, csak fura, hogy part 1, part 2 izének van írva. Akkor srácok, lányok, így reggel ennyi. És akkor majd délután találkozunk valamivel, még nem tudom mivel, megállodom. Addig is jó, sziasztok, köszönöm, itt voltatok.